Jó reggelt, lakás! Indulhat egy új nap. Terpeszugrás indul. 1, 2, 3. Hű, de fel vagyok dobva! Igen, túl drága kávé. $35 lesz. Nagyszerű! Everything is awesome. Bolondulok, ezért odalérsz? Everything is awesome. Jaj, ne! Fiú, várjatok! Hol vagyok? Gyere velem, válaszd a nem halált. Most mi van? Kiválasztott vagy. A jóslat szerint te vagy a legfontosabb egyén az egész világ mindenségben. Te vagy az, igaz? Igen. Én vagyok. Nyugi emberek, itt vagyok. Batman? Ez gyors! Mi a látogatás célja? Az első cél, te vagy. Ez a szél. Túl sok volt. Építőmester kollégák! Hello! Lord Business meg akarja semmisíteni a világunkat, de van még remény. Itt van a kiválasztott. Tudom, mit gondoltok. Ő a legalkalmatlanabb rá, hogy vezessen minket. Igazatok van. Ez nem lelkesített fel. Próbáljunk ki mást. Nem vagyok kiválasztott. Szimpla hétköznapi srác vagyok. Lehetsz te a kiválasztott, mert én hiszek benned. Rabatok! Szedjétek szét! Hello, kalúzerek! Jött betegmen. Ez saját poén. Mehettek az olvastóba! De nem szokott jó zsaru is lenni. Szerva, haver! Gyere, így el egy pohár vizet. Jó, köszönöm. Rossz válasz! Belépünk az elmédbe. Soha nem volt egyetlen ötletese. Ez nem igaz. Bemutatom az emeletes kanapét. Sokan együtt tévéznek és jó barátok lesznek. Ekkora marhaságot még sose hallottam. Nézd ezt rám, kérlek. Ez az ötlet valami borzasztó. Lego kaland 3D-ben. A Petmobilhoz. Bakker. A fantomgéphez! Bakker. Hamarosan összerakjuk. 2014-ben a mozikban.